Mit mond neked a World Superbike? Régóta követem, tehát ez a Troy Bayliss, Colin Edwards, sőt, még a Carl Fogarty időben néztem rendszeresen, most egy kicsit kikopott az életemből, de hát ezt nyilván tudom, hogy volt World Superbike verseny itt Magyarországon az elmúlt hétvégén. Igen. Hogyha nem aznap van a születésnapod, és ha minden összeáll, te hajlandó lettél volna kilátogatni, mint néző? Megnézted volna élőben? Egy nagyon nagy dilemma volt ez nekem, amikor bejelentették, hogy jön a Superbike, meg a MotoGP, hogy ki akarok-e menni. És, és amikor mondjuk egy főtribűn jegy a MotoGP-re 100 000 forint, akkor azért úgy elgondolkoztam rajta, hogy akármennyire is szeretem, a MotoGP-t jobban szeretem, meg azt követem is napi rendszerességgel, mint a World Superbike-ot. Hát mondom, nem. Ennyit nekem nem ért a történet. De te ott Én voltál. ott voltam. Nem tudom, hogy ennek, Miket nem tudom, hogy ennek tapasztaltál? örüljek, vagy szomorkodjak. Um, Na, ennyire szar volt? Figyelj, megláttam azokat a tribünöket, és oké, nyilván a Forma 1-en és a Hungaroringen sincsen az, hogy tudod, árnyékos helyek vannak, és nem tudom, mamutfenyőkkel van körbevéve ugye a magyaródi pálya, mert nincs így. Viszont amikor megláttam én is azokat a tribünöket, hogy mondom, én elkezdtem számogatni, hogy én úgy emlékszem, hogy olyan augusztus környékén azért szokott 40 fok lenni, hogyha úgy van árnyékban, akkor tűzőnapon 54, oda kiültetni, az nagyobb büntetés akár basszus, mint hogyha nem is tudom, mint hogy a kukoricára kellene térdepelni, mert hogy ott szénnéksz, vagy porráéksz, és ez így is lehet. Mert amúgy igen, nem volt 44 fok, de 34 fok volt pénteken, és Uh-huh. nekem voltak kint úgy kollégák, akik figyelj, olyan pirosra égtek, mint a mezed. És hiába kente magát 50 faktorral. És mondták, hogy alulról a beton is visszasütött mindent. Olyan meleg volt az a Mm. vas szerkezet, amire föl kellett mászni, az a tribűn, hogy nem tudták megfogni a korlátot. Uh-huh. Szóval beszéljünk egy kicsit akkor úgymond a negatívumairól a Superbike-nak, mert amúgy sok pozitívuma is van, de beszéljünk a negatívumaira. Nincs kész az infrastruktúra semennyire, és ezt bátran kimerem jelenteni, semennyire. Tudod, mi ekkora öklömnyi sziklákon kellett bemennie a motorosoknak a motoros parkolóba. Hát nem egy esést néztem végig, hogy a robogóval nem tudod bemenni, tudod, ezekkel a nagy burman robogókkal. Mm. Nem tudtál bemenni, mert nem arra van kitalálva, hogy te ilyen sziklákon másszál be. Elkezdődik ezzel. Folytatódik az. Vigyázz, mit mondasz, mert nézni fogják az adást, és Helyes, majd helyes. Legalább tanulnak megkapjuk a belőle, magunkét. nagyon remélem, és a MotoGP-t megpróbálják 100 000 forintos jegyár mellett normálisan megcsinálni, vagy valamit addig kezdeni ezzel a helyzettel, ami van. Tovább megyek. Nem egy motoros barátom ment ki motorral, aki a 34 fokban nem tudta hova rakni a bőrszettjét, mert nem volt hova tenni, nem volt egy öltöző, ahol át tudtál volna öltözni. Volt egy sátor a motoros parkoló mellett, ahova a cuccaidat lerakhattad, de hogy átöltözni nem tudtál sehol, csak a mező közepén. És azért most még tudod, úgymond, mint még férfiak, még könnyebb helyzetben vagyunk, mert oké, hát most érted, leveszed alsógatyára magadat, de a lányok már nem ilyen könnyen fognak egy bőrszettet átvöltözni. Tehát, hogy ez nincs megoldva. Továbbá az sincs megoldva, hogy vasárnap például, hogyha már minden ilyen sziklával meg mezőn kell besétálnod, elázott minden, nyakig sárban mentél be. Tehát, hogy nincs kész az infrastruktúra. Nulla. Bent, a Balaton szörkviten belül, a fenzónok között is ilyen öklömnyi, sziklás, murvás izé van leterítve, ami mellett meg egy ilyen dagonyasár, hogyha az fölázna az a talaj, mert amúgy ez egy mező. Szegről végről ez egy mező. Um, Nekem ez a része nagyon-nagyon negatív. Továbbá az is, hogy mint fanzone nincs fanzónod, mert volt egy VSBK sátor, egy Mugen részes sátor mellett nagyjából, nem, külön volt a kettő, volt egy Mugen részes sátor, egy VSBK sátor, és még egy-két ilyen kiszágáltség, tudod, a hadsereg volt kint, a rendőrséggel, tudod, hát a szokásos, hogy ugye annak ugye, hogy kint kell lennie, de hova mész, mit csinálsz? Nem volt kint egy motoros, úgymond belül nem lehetett motorokat kiállítani. Hogy mondjuk adott esetben egy márka meg tudjon normálisan jelenni.
üde színfoltja lett volna a kopár tarlónak legalább valaki, aki oda kirák valamit, amit meg tudnak nézni, meg tudnak fogdosni a szünetekbe, semmi. 3 darab büfét számoltam meg a fél pálya alatt. Na most arra fog majd elosztani 3 büfére mondjuk adott esetben 50-60 ezer ember, amit a MotoGP-re remélnek. Hát itt is az volt, hogy ők eladtak 20 000 jegyet, azt mondták. Ugye most tudjuk már ugye a Cornél részéről, hogy hát a statisztika az néha hazudik, hogy nem. Tehát itt nem 20 000 ember, a pénteki napon többen volt a kiszolgáló személyzet a sportbírókkal, mint az actual néző. De miről beszélünk? Szombaton ugyanez. Szombaton olyan kevesen voltak, hogy szerintem nem volt 100 motoros kint, aki motorral érkezett. Üresek voltak a lelátók. 2 lelátó le volt zárva, mert már úgy voltak vele, hogy tök fölösleges oda felengedni, meg oda biztonságért állítani 5 emberért. Tehát, hogy ez nekem egy ilyen nagyon-nagyon nagy bukás, de azt tegyük hozzá, de szerintem te is láttad, hogy azért ez megmarketingelve, bepromózva, azon kívül, hogy a kedvencem a 70-es úton, Kamaraerdőnél 30 méterre a 70-es úttól a bozótba berakva a plakát, hogy VSBK. Ez jellemezte a marketinget és a promóciót a részükről. De ez nem volt, épp ezt akartam mondani, hogy De nem igazán volt felépítve a World Superbike-nak a kommunikációja, még a MotoGP az jobban pörög egyébként. Hát igen. És egy kicsit is stratégiában nehéz megérteni azt, hogy ezt a két versenyt miért tették ennyire közel egymáshoz. És nyilván, hogyha jön a MotoGP, akkor az azért többet mond az itthoni embereknek, hogy Marc Márquez, meg a többiek, meg hogy MotoGP, meg a Valentino Rossi, még így, ahogy, még pláne úgy, hogy ő most már nem versenyzik. De hogy basszus, 1 hónap szünettel World Superbike is, meg MotoGP is, és akkor néha egy-egy Talma interjúba belefutottam, ahol megpróbálta elmagyarázni konyha nyelven, hogy mitől más a két széria, valahogy ez egy kicsit úgy ütötte egymást, és talán be is jött az, amire lehetett számítani, hogy a Superbike az kevés embert érdekelt. Pedig ugye az... Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz a MotoGP-n. Figyelj, pedig mondjuk azt el, hogy ezek a Superbike motorok talajon olyan maximum 2 másodperccel lassabbak körönként egy MotoGP motortól. Maximum 2-vel, már ugye azonos pályán mérve őket. És ha belegondolsz, ez egy laikusnak, vagy egy bármilyen embernek, de akár nekünk is 2 másodperc szabad szemmel nem durván észrevehető, tehát nem lesz az, hogy egy másik rendezvényen vagy, érted? Tehát tempót, meg élményt, meg adrenalint, ez ugyanúgy megad neked. Na most más kérdés az, hogy ugye például a Talmát is mennyire használták ennek a promózásába, vagy éppen ugye mondhatjuk a Dodort is, hogy mennyire használták ennek a promózásában, de amit elfelejtenek sokan, hogy oké, hogy a MotoGP-vel 1 hónapba tették, de bakker, most hétvégén van a Forma 1 a Hungaroringen. Na most gondold el, ki akarsz menni a Superbike-ra, a Forma 1-re, meg a MotoGP-re, hát haló, hát egy átlag magyar kereset ennél körülbelül félszer kevesebb. Hát miről beszélünk? Hát 100 000 a MotoGP, még 100 000-et nyugodtan gondolj rá a Forma 1-re, és akkor ezt a hétvégét meg ki tudtad hozni a 40 vagy 50 000 forintból, vagy valami ilyesmi volt a 3 nap. Jól emlékszem, ilyen 100 euró környéke volt. Tehát nem volt egy vészes történet. Na most akkor nyilván priorizálni fognak nagyon sokan, és azt fogják mondani, hogy hát akkor kimegyek a Forma 1-re, mert ott mindig sokan vannak, tudod. Én nagyon haragszom egyébként a köztévére, mert a 90-es években volt kultúrája a motorversenynek itthon, és rendeztünk Superbike-ot, rendeztünk 500-as VB-t, rendeztünk motocross világbajnoki futamokat is, és mindig adta a köztévé. És nyilván a Forma 1-et azért követi ennyi ember, mert azt 1986-tól, amióta van, azt hiszem, azóta föl van építve, bele van az emberek arcába tolva, minden vasárnap ott van élőben a verseny, felvezető műsor, kutyafasza, érted? Tehát, hogy ezt így kell eljutatni egy információt az emberekhez, és így lehet fölépíteni egy versenysorozatot, és ugye nyilván én a motocross oldaláról én láttam a cserénfai versenyeket,
köszönhetően annak, hogy kaposvári vagyok, és édesapám is szerette a motocross-t, és kivitt engem mindig a Serényfai VB-kre, hogy bakker, nálunk mentek a legjobb versenyzők, Stefan Evertz itt aratta az első világbajnoki győzelmét, és, és azóta teljesen kikopott így a motocross a köztudatból, és akkor fölteszem tényleg a kérdést, hogyha lenne MXGP Magyarországon, akkor mennyi embert tudnának megmozdítani abba az irányba, mert hogy olyan szinten ellenséges a közvélemény a motorozással szemben, hogy azt épésszel nehéz felfogni, szerintem. Figyelj, itthon. Én félek attól, hogy belefutnánk egy ilyen finnországi balegyenesbe. Mondjuk. És akkor itt van a Red Bull Romaniacs. Romániában meg tudtak csinálni egy olyan legendás versenyt, ahova oda sereglik a világ összes terepmotorosa, és akkor egy ilyen nagy fesztivál az egész. Mi pedig nem tudom, Harley Fesztivál van még egyébként Alsóőrsön? Lehet, hogy van annak is kaput. Nem? Igen. Pedig az nagyon ment a 2000-es évek elején. Igen. És hogy ezeket a motoros fesztiválok így kikopnak az emberek. Figyelj, lehet, hogy te jobban emlékszel a nevére. Most próbáltam rá keresni. Emlékszel, amikor Talma még ment 125-ös MotoGP-ben? Akkor a Pepi volt az egyik, az Eurosporton az egyik kommentátor, és volt a másik kommentátor, aki... Várhegyi Feri. Éveken keresztül Le Mans, mindent, nekem ő volt a Superbike-ot, ő volt a kommentátora, és ahogy ők kikerültek ebből az egészből, én onnantól érzem azt, hogy elhanyatlott az egész. És elanyátlott. Igen. Mert ott még... Hát igen, meg ugye a Talmát is még az M4 az vagy az M1 volt akkor azt nyomatta, és azzal, hogy a Talma az ő karrierje ez ilyen kurtán furcsán befejeződött, így igazából el is ment a közvetítés az M1-ről, és azóta igazából nem nagyon találsz MotoGP-t. Jó, most persze az Arena 4 közvetíti itthon, de hát basszus, hányan néznek Arena 4-et? Hát igen. És amikor itt van egy World Superbike, akkor azt nem a Királyi TV közvetíti az M4-en élőben. Igen. Tehát nekem is ez volt az egyik furcsaság volt a promóció, viszont kicsit így a versenyről is mondanék pár szót. Amennyit láttam, a második futamot sikerült bemennünk és megnézni. Nagyon-nagyon nagy élmény volt Toprakot élőben látni, meg Bautistát, ugye. Akinek mondanak ezek a nevek valamit érted, az úgy is tudja, hogy miről beszélünk. Úgy, ahogy a Bulegát is, úgy, ahogy ugye Jonathan Reed ott látni 6-szoros világbajnokként. Nekem ő például az egyik kedvencem a Superbike-ban pont azért, mert hogy nem tudom, hogy tudod, de hogy ő konkrétan úgy motocrossozik, mint a Dovizioso, tehát indul bajnokikon Angliában. Neki ez lett a hobbija, hogy motocrossozik, és nagyon-nagyon ügyesen motocrossozik. Ugyanúgy, ahogy a Dovizioso is ugye nagyon ügyesen motocrossozik az olasz bajnokságban. Szóval viszont a BMW az tényleg kimagasló, tehát szemmel láthatóan kimagaslik a mezőnyből az a motor, úgy, ahogy a Topraknak maga az egész stílusa is. Ebből csak az érdekes tőle, hogy jövőre ő szerződést kapott a Yamaha-nál MotoGP-be. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy ugye mit fogott majd csinálni, illetve arra is kíváncsi leszek, hogy mi lesz a Superbike-kal, mert ugye nagyon érdekes volt még az is, hogy ugye itt volt Nicolò ugye a Gettől, vele töltöttem el egy ilyen görbébb péntek estét, meg szombaton azért ott volt a Superbike-on, és volt szerencsém vele beszélgetni, és döbbenten nézte, hogy figyelj, nálunk Imolába olyan tömeg van, hogy nem jutsz be a Superbike-ra, hogy itt mi történik Magyarországon. És ott állt döbbenten, hogy ő ezt nem érti. De hát gyári Ducati, Aruba.it, tudod? Hát mondom, én tudom. Nekem mond ez valamit, de látod, ez a magyar társadalomhoz nem jut úgy el. Mert elanyátlanodott nem csak a motocrossunk, hanem az egész motorsportunk elanyátlanodott. Ez van. És ez egy baromi szomorú dolog. Mindegy, én azokat a kritikákat, amiket most megfogalmaztam, nagyon remélem, hogy a MotoGP-re még van még egy pár hetük, összekapják magukat, és másképp csinálják, és sok mindent tanultak ebből a hétvégéből. Most mellékesen megteszem, hogy figyelj, olyan rendőri ellenőrzés volt, olyan, hogy a kapun, ahol be kellett menni, 3-szor állítottak meg, mint hogyha a pápát várták volna.
Hogy ezt viszont én nem is értettem. Mert ez egy MotoGP alatt, ahol vársz mondjuk 100 000-es tömeget, tökre megérted. Ja, a másik, a parkoló, ami még egy utolsó kritika. A parkoló, a rendezőknek szóló. Tehát van egy ilyen körpálya, így, mutatom így a kis ujjacskámmal, körpálya, és egyik oldalon van egy főút, meg a másikon még egy főút. Be a pályához. Na most mit csinál a rendező? Megfogja, és itt, ahol be tudsz menni, ott visszafordít téged visszafele. Hogy nem lenne érdemesebb ezt egyirányosítani, hogy erre bemész, és arra kijössz, és nincsen forgalom? Nem. Ez már csak egy olyan kritika, hogy ezért volt az, hogy 1,5 órát álltál sorba kifele menet a mezőn. Tehát, hogy ez most MotoGP, hogyha tényleg bejön az a 3-szor több ember, akkor mi lesz? Ott fognak kempingezni? Hideg élelmet mindenki vigyen magával, meg meleget, mert lehet, hogy ott alszik még egy napot. Sose jut ki. Tehát, hogy na mindegy, voltak ilyen dolgok, viszont maga a verseny meg szerintem egész izgalmasra sikeredett. Szerintem élőben nézzetek meg, aki ezt szereti, nézzenek meg egy ilyet, mert amúgy brutális élményt tud adni, hogy kopkeresztbe mennek 200-zal. A pályáról nem szeretnék sokat beszélni, mert az meg megint egy olyan, hogy adottság, ők ezt így megcsinálták annó, azt gondolták, hogy ez jó, televágták sikánnal azokat a részeket, ami izgalmas lehet. Ennyi. Erről már nem is fogok tudni mit mondani, mert az egésznek a lendületét elvették. De egy whatever. Ha tetszett ez a videó, akkor lájkold és kövess minket közösségi felületeinken, ahol további motocrossos tartalmakat találsz. Ha pedig érdekel a teljes beszélgetés, kattints a leírásban található linkre. IMSA Online Podcast.